Julio Cortázar, Az összefüggő parkok. Había empezado a leer la novela unos días antes. La abandonó por negocios urgentes. Volvió a abrirla cuando regresaba a entrenar a la finca. Se dejaba interesar lentamente por la trama, por el dibujo de los personajes. Hello, I'm David Niven. At this point, I'm supposed to tell you what the story's all about. But you know something? I've decided not to. Oh, this book. Have you read it? I got married. I'm very glad we met. Aren't you? Why did she marry me? Néhány napja kezdte el olvasni a regényt. I'd like to check this one out, please. I'll make you some nice tea. Put some brandy in it, will you? I'll get it. Közben sürgős elintézni valója akadt. Oh. Így félretette a könyvet, és csak akkor vette ismét a kezébe, amikor visszavonatozott a birtokára. Lassacskán felkeltette az érdeklődését a cselekmény és a szereplők jellemrajza. Akkor délután írt egy levelet a megbízottjának. Megtárgyalt az intézővel egy bérleti ügyet. Majd ismét elővette a regényt a csendes dolgozószobában, aminek a tölgyfa parkra néztek az ablakai. Elterpeszkedett a kedvenc karosszékében, háttal az ajtónak, mert bosszantotta a gondolat, hogy esetleg megzavarhatják. A bal kezével megsimogatta a zöld bársonyhúzatot, majd belekezdett az utolsó fejezetbe. Az emlékezetében még elevenen megmaradt a szereplők neve és alakja. I remember a few of the names. There was Dave, Jim, Harley, Smiley. Úgy szólván azon nyomban átadta magát a regény képzeletbeli világának. Szinte természetellenesen élvezte, hogy sorról sorra egyre jobban elszakad a környezetétől. This is a manuscript containing a play which will one day be acclaimed as the greatest dramatic work of all time. Hogy közben azért érzi, hogy a feje ott nyugszik kényelmesen a bársonnyal behúzott magas támlán, a cigarettája egyfolytában a keze ügyében van, és hogy a hatalmas ablakokon túl ott cikázik az alkonyati szellő a tölgyek alatt. Szavanként haladt előre. Elmerült a hősök undorító dilemmáiban, és hagyta, hadd ragadják magával az összeálló képsorok, amelyek egyre színesebbek s élénkebbek lettek. És eközben átélte az erdei kunyhóban lejátszódó utolsó találkát. Az asszony lépett be először. Szorongó léptekkel. A szeretője most ért oda,
Az arcán egy megpattant faág nyomát viselte. Az asszony forró csókokkal csillapította a vérzést. How can I put the right names to the right faces? Oh, my own darling. De a férfi nem állhatta most a gyöngétséget. Nem azért jött, hogy megismételje titkolt szenvedélyük szertartásait, amely a száraz falevelek és az eldugott ösvények világában lelt oltalmat. For me? Of course. A fegyver átmelegedett a mellén. Alatta ott dobogott a meglapuló szabadság. Just a thin line. Itt heves párbeszéd következett, mely olyan sebesen folyt több oldalon át, akár egy kanyargó patak, és kiérződött belőle, hogy már a kezdet-kezdetén mindketten mindent elhatároztak. You could never kill. I'll help you. You'll help me. Az asszony simogató keze, mely úgy fonta körül a szerető testét, mintha szeretné visszatartani, lebeszélni valamiről, egyben undorító mohósággal rajzolta ki annak a másik testnek a körvonalait, amelynek a megsemmisítésére összeszövetkeztek. And I warn you that I'll... You what? What are you gonna do? Kill me? There's nothing to worry about. 20 minutes to 12. Semmiről se feledkeztek meg. Se az alibiről, se a véletlenről. Még az esetleges hibákról sem. Nobody will stop you. It'll all seem perfectly normal. I see. Nobody will find the body until... Attól az órától fogva minden pillanatnak megvolt a maga gondosan kidolgozott feladata. A könyörtelen kettős felügyelet épp csak egy arcsimogatás erejéig szünetelt. You'll be back here with me. Alkonyodott. Szigorúan kötötte őket az előttük álló feladat. Egymásra se néztek, úgy váltak el a kunyhó ajtajában. Az asszonynak az észak felé tartó ösvényen kellett elindulnia. A férfi visszafordult egy pillanatra a szemközti útról. Nézte, hogy szalad a kedvese azzal a szép lobogó hajával. Aztán ő is neki iramodott. A fák és a sövények közt lopakodott előre, míg csak meg nem pillantotta a házhoz vezető fasort az alkonyati, májva színű ködben. A kutyáknak nem volt szabad ugatniuk, és nem is ugattak. Az intéző nem szokott már ilyenkor ott lenni, és nem is volt ott. Felment a tornácra vezető 3 lépcsőfokon, és belépett. A fülében lüktető vér dobolásában az asszony szavai visszhangoztak. Elől egy kék terem, utána egy díszes folyosó, meg egy szőnyeggel borított lépcső. A tetején 2 ajtó. Senki az első szobában. Senki a másodikban. Azután a szalonajtó. Akkor kézbe a fegyvert. Az ablakon beszüremlik a fény. Ott a zöld bársonnyal bevont, magas támlájú karosszék. És a férfi a karosszékre támasztott fejjel egy regényt olvas.